Sziasztok! Tarót hoztam 2025. július 10, 11 és 12 napokra. 2 tarócsomagot használtam megint, most ez a 2 hívott. Az egyik a Light Seer taró, magyarul fény és árnyék taró nevez, azon ritka tarók egyike, ami magyarul is megjelent. Hogyha tetszik nektek és szeretnétek, akkor meg lehet vásárolni még szerintem. Lehet, hogy már csak kevés példányszámban, de még kapható. És ezt a lapot adtam. Ez a kardok 4-es lap. A kardok 4-es pihenést jelent. Itt annyira gyönyörűen ábrázolják, látjátok azt a szívecskét, ott egy ilyen köldögzsinórszerű macakon van. Mindjárt egy kicsit erre ki is térek. És a másik kártya a mangataróból, az egyik mangataróból van. Ez még egy teljesen ellentétes energia. Botokásza. Ez a 2 lap együtt eléggé erősen jelzi azt, hogy lehet, hogy egyébként fogjátok is sokan tapasztalni, hogy intenzíven váltakoznak az energiák, mint ahogyan az időjárás is most nagyon intenzíven váltakozott itt napokon belül. Nálunk itt Debrecenben olyan pusztítást végzett, hogy én még életemben ilyet nem láttam. Minden utcában van kidőlt fa, szörnyű, iszonyat rongálások vannak, nagyon durva. És ez az egész úgy történt, hogy tegnap például 30 fok volt, amikor ez így ránk tört. Szóval jelzi egyébként ezt is, hogy hirtelen felfokozódnak az energiák, hirtelen lelassulnak, és ezt sokan tapasztalhatják úgy, hogy a nagy semmiből egyszer csak majd kicsattannak az energiától, máskor meg a nagy semmiből majd leragad a szemük a fáradtságtól. Ez a kártya, botok 4-es, illetve bocsánat, kardok 4-es, ez olyan szempontból egy nagyon fontos üzenetet hordoz, mint egyébként minden lap, hogy ez a szívecske, és nagyon jól ábrázolják, nagyon szépen ábrázolják ezen a lapon. Nyilván ez a szeretetnek a szimbóluma. Mindig a szeretetre kanyarodom vissza én is, hogyha a taróról beszélünk. Általában, hogyha mindenről beszélünk, annyira más az embernek az egész hangulata, meg a napja, az élethez való hozzáállás és mindene, hogyha szeretetben van, vagy hogyha szeretetet kap, vagy hogyha nincs szeretet forrása az életében. Ezt mindenki meg tudja keresni, és meg tudja találni, hogy mi ez a szeretet forrás az életében, hogyha magányos és egyedül van, ami erőt ad neki. Lehetnek ezek emberek is, lehetnek csoportok, társaságok, de lehet tevékenység is, hobbi tevékenység, kreatív tevékenység, sport. Mindenkinek, kivétel nélkül, mindenkinek van olyan dolog az életében, amit szeret csinálni. Ez mindenkire érvényes. És ez egy nagyon fontos dolog, hogy ezt mindig, minden nap csináljuk. Minden nap áldozzunk arra valamit, amit szeretünk csinálni. Mert ez egy olyan forrásra fog minket rácsatlakoztatni, egy olyan energetikai forrásra, amiben sokkal jobban fogjuk magunkat érezni a bőrünkben, mint hogyha nem csinálnánk ezt a tevékenységet. A másik dolog a pihenés, és ez tényleg így van, hogyha nem állítjuk le magunkat időben, nem pihenünk, nem figyelünk arra, hogy időben megfelelő mennyiséget aludjunk, és túlpörgünk, akkor egyrészt az élet fog leállítani minket valahogyan, másrészt, ami nagyon-nagyon fontos, konkrétan az alvásnak az energiája, az alvásnak a regeneráló hatása, amiatt nagyon fontos, hogy akkor fog az idegrendszerünk regenerálódni, ez mindig akkor regenerálódik, amikor pihenünk és alszunk. És hogyha nem pihenünk eleget, vagy akár valaki alvás megvonásban van sokáig, vagy feszült, vagy annyira zaklatott, vagy szorong, hogy nem tud aludni, akkor sajnos ez egy idő után tényleg annyira az idegrendszernek a rovására megy, hogy az emberi kapcsolataira is rossz hatással lesz. Mindenre, munkájára, emberi kapcsolataira, egészségére, mindenre. De hogyha csak az emberi kapcsolatokat vesszük,
is mindenki tudja, hogy milyen az, amikor morcosak vagyunk, és fáradtak vagyunk, és még azokhoz is tudunk csúnyán szólni, vagy ingerülten, vagy feszülten, akikkel egyébként szeretetben élünk. Tehát bombázza a kialvatlanság, a hosszú távú kialvatlanság az emberi kapcsolatokat is, mert nem tudunk szépen szólni, nem tudunk kiegyensúlyozottan viselkedni, hogyha nem vagyunk kipihentek. Álommunkát is jelent ez a kártya, az egy nagyon érdekes dolog, és a kombinációban még egy külön érdekes dolgot is jelent, azt is, hogy mindjárt elmondom. Szóval az álommunka, ez egy olyan dolog, hogy amikor ébren vagyunk, akkor az egónk nagyon sok mindenben akadályoz minket. Szeretnénk valakinek elmondani valamit, szeretnénk valamit kimondani, szeretnénk valamit megtenni, de félelmek, beidegződések, társadalmi elvárások miatt, szégyenérzet miatt, bármi miatt hajlamosak vagyunk lebeszélni magunkat arról, amit egyébként szeretnénk megtenni. Nagyon sokszor ezt tényleg csak utólag bánjuk meg, de jó lett volna, hogyha ezt és ezt hamarabb megteszem, vagy hamarabb kimondok valamit. Ha ez ott van bennünk, akkor ezt ébren mindig érezzük egy ilyen sürgető energiaként, de hogyha elodázzuk, akkor nagyon gyakran ez a dolog ez megjelenik álmunkban, és arra mindig érdemes odafigyelni, hogy álmunkban mit csinálunk, mit mondunk, kik vannak ott, milyen jelenetek vannak, milyen feladatok, mert azok olyan dolgok nagyon sokszor, amit a való életben félreteszünk és nem merünk megtenni, és visszaköszön álmunkban. 2 kombinációja, álommunkára nézve, nagyon sokszor, és ezt nekem nagyon sokan mondják, hogy ilyen pikáns álmaik vannak, konkrétan intimitást élnek meg álmukban egy célszemélyel, vagy van, hogy célszemély nélkül, tehát hogy nem tudják, hogy kivel, csak úgy ébrednek, hogy intimitást éltek meg, és teljesen valósnak hat. Hát nyilván, hogyha tudjuk, hogy ki a célszemély, akkor azzal van valamilyen dolgunk, vagy elfojtás, vagy elvaratlan szálak akár, vagy elfojtott vágyak, vagy akár még nagyon sokszor olyankor is megjelenik ez, hogy valakivel együtt vagyunk álmunkban, intimitásban, akivel volt egy rossz kapcsolatunk, rossz párkapcsolatunk, és nagyon sokszor a felek, hogyha nincsen kidolgozva, nincsen feldolgozva az, amin elcsúszott a kapcsolat, akkor ezt álommunkában próbálnak valahogyan helyrehozni. És nagyon sokszor pont az a fél, aki mondjuk úgy, hogy többet vétett, vagy többet ártott, de nagy az egója, és nem tud a való életben bocsánatot kérni, megközelíti a másik felet álmában, álommunkában. Ez nem rossz. Ez azt jelenti, hogy valami kioldódik, valami gubanc kioldódik, és nagyon sokszor azt jelenti, hogy a másik ezen álommunkában dolgozik, mert a való életben nem képes rá, mert nem áll azon a fejlettségi szinten. Hát, hogyha ismerjük a célszemélyt, akkor meg elgondolkodhatunk rajta, hogy ez elfojtott vágyat jelente, vagy mondjuk nem tudnak találkozni a felek valamilyen oknál fogva. De ez a kártya önmagában egyébként energiát jelent, tüzet, szenvedélyt, teremtő erőt, teremtő energiát. A 2 között van olyan összefüggés, hogy a saját teremtő energiánkat is akkor fogjuk tudni jól használni, hogyha kipihentek vagyunk, akkor leszünk jó varázslók, hogyha kipihentek vagyunk, mert akkor tudunk jól összpontosítani, ez mindenre érvényes, hogy az összpontosításhoz és a fókuszhoz, fókuszáláshoz az kell, hogy kipihentek legyünk. Nagyon sokszor jelez ez pusztán egy olyat, hogy valahogyan most a szenvedély nagyobb teret fog kapni az életedben, vagy a kapcsolatodban. Sokszor jelent induló párkapcsolatot, sokszor jelenti azt, hogy egy párkapcsolat, vagy már egy meglévő kapcsolat áttevődik az intimitás síkjára is. Ez egy nagyon jó téma egyébként, és majd erről fogok hozni egy önismereti videót magáról az intimitásról. Szóval egyébként
főleg az ilyen forró nyári hónapokban nyilván jobban érezzük, hogy mindent a tűz és a szenvedély mozgat, akkor, hogyha igazán lendületbe akarjuk hozni a dolgokat. És érdekes, hogy ez meg ilyen altató energiákat jelent, a kardok 4-es, tehát altató energiák, jegelő energiák és szenvedély váltakozása. Egyébként én azt érzem, hogy a 2 egyensúlyba kerül majd most nagyon sok ember életében, tehát hogy meg fogjuk tudni tanulni, jobban kiegyensúlyozni a lassú és pörgős fázisokat. Szóval ellentétes energiák, de mind a 2 lap tök jó energiákat mutat, mind a 2 azt jelenti, hogy ez is fontos, meg az is fontos, a szenvedély is fontos, a pezsgés és a pörgés is, az intimitás is, hogyha valakinek van lehetősége rá, és ha nincs lehetősége, akkor majd ez az önismereti videóban téma lesz, hogy olyankor mi a járható legjobb út, hogyha valaki mondjuk vágyik rá, de éppen aktuálisan nincsen rá lehetősége. És a kardok 4-es is nagyon fontos, a pihenés is, és a kiegyensúlyozott idegrendszerhez. Egy nagyon fontos kulcs az, hogy aludjunk. Menjünk és nyomuljunk is egy kicsit, pörögjünk is, és aludjunk is, és nagyon-nagyon fontos, hogy ki legyen egyensúlyozva az egészséges idegrendszerhez és a pozitív teremtéshez. Akár éppen egyedül teremtünk, akár barátokkal, vagy társal, vagy családban, de mindenképpen a teremtés az egy olyan nagy fókusz energiát igényel, amihez fontos, hogy kipihentek legyünk. Úgyhogy nagyon szép napokat kívánok nektek, azt kívánom, hogy mind a 2 energiát jól tudjátok hasznosítani és megélni, és hogyha tetszett nektek ez a videó, akkor kérlek, adjatok rá egy lájkot, ha nem tetszett, akkor egy diszlájkot. Megköszönöm, ha hagytok valami hozzászólást, mert mi mindig az algoritmust szeretném túlhúzni, és hogyha úgy gondoljátok, hogy valakinek hasznos lenne ez a videó, akkor nyugodtan osszátok meg. Köszönöm szépen, még egyszer is találkozunk legközelebb. Sziasztok!